Twitch. Azért. Azért. Hú. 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 Na. Ha, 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 ha. Ah! Uff! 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 Au! Uff! Elfelejtettem valamit. Egyrészt fogalmam sincs, hogy mit fogok ebédelni. Mit fogok ebédelni? Oh! A From Software legrosszabb játéka. És a Dark Souls 2 lesz az? Engem szeretne bételni a YouTube, hogy nézzünk meg egy videót. Ah! Nem így akartam. Ah! Na jó. Ez a From Software legrosszabb Y'all remember játéka. Demon Souls? No, not the remake, the original. This is the game that put From Software on the map in terms of mainstream appeal and led to their explosion in popularity in the gaming scene. Now, believe it or not, I'm actually a huge fan of FromSoft. I know, you never would have guessed. But yeah, ever since Demon Souls, they've put out banger after banger after banger. If FromSoft is releasing something, you can almost be sure that it'll be Game of the Year. Now, primarily for curiosity's sake, I've been digging through the games that FromSoft made before Demon Souls, because there's a solid 15 years Dark Souls where they were 2? making games non-stop, Fuck but none no. of them ever really caught on. And that brings us to the game mentioned in the title of this video, Ninja Blade. This was the very last game FromSoft developed before Demon Souls, and it actually released just 1 week before Demon Souls came out. I think this creates an interesting what-if scenario, where what if Demon Souls never released outside of Japan? What if it never caught on? What if somehow Ninja Blade became more popular? This technically could have happened. We may be living in dark times, but it would be a lot darker if we were waiting on Ninja Blade 5 instead of Elden Ring, you know? So let's go back to 2009 and check this game out. But you know, I only know one way to go back that far in time. Yeah! Na jó, ez jó volt, a többi nem. Before we jump into me explaining all the problems I have with this game, let me give a brief story overview. So in the distant future of 2015, some sort of zombie parasite outbreak has erupted in Tokyo. This is probably a bad thing, as there are now giant worms, flying hydras, and zombie helicopters just going at it. So it's up to you, the rookie ninja Ken Ogawa, to somehow save the city zombie helicopter as a means of limiting the spread of parasites. Okay, until your dad turns out to be secretly infected and then he stabs you. No worries though, you walk it off in a couple hours, and then you just sort of run around killing various zombies and monsters. And that's what you do for the rest of the game. So yeah, now you're all set. Alright, so here's the deal. This game has a lot of QuickTime events. Now I want to repeat that. This game has a lot of QuickTime events. I think it has more than I've ever seen in any game, aside from maybe the shit that David Cage makes. Like honestly, if not for the rest of the game, I might consider this some next level satire or something. But no. In an interview, one of the producers of the game said, the main reason we use QuickTime events is to maintain the flow and continuity of gameplay. We wanted to engage players to participate in the cutscene and not watch passively. Look, I understand the logic, but I
just don't think it works that way when your QuickTime events are used so constantly and so haphazardly. If used sparingly at key moments, I think they can sometimes intensify an experience. It can heighten tension and really get the blood pumping. But that's not what's happening here. Instead of intensifying anything, it mostly just serves as an annoyance, and its implementation stands as a relic of the mid to late 2000s, where it was very much the hot thing to do. All that being said, I'm still generally not a fan of QuickTime events, but I do want to at least acknowledge that there's a right and a wrong way to do it, and Ninja Blade does it the sloppy wrong way. And look, if you're going to insist on putting QuickTime events in your game like this, at least make it funny if you fail. Don't do it, Ninja Blade. Ez mi volt? Fail. Don't do what Ninja Blade does, where it just rewinds and makes you do it again. By the way, every time one of these sequences starts, it cuts to a close-up of your character's eye, like he's having some sort of That's So Raven vision. I just want to point this out because it's the exact same shot every time. So if you decide to play this game, look forward to that. But I don't want to be misunderstood here. While I find all this kind of irritating, the cutscenes themselves that are going on in the background are actually often funny as hell. Like, the game commits so hard to being over the top and stupid that it stops being bad and loops back around to actually being good. I mean, in how many games can you ride a motorcycle up the side of a building? That being said, the game does have some very awkward melodrama here and there that falls flat. So the overall experience is pretty inconsistent. Csak a zenéje biztos nem olyan I'm jó. gonna break the gameplay down into pros and cons. Pros, you have this one move where you can ride your sword like a surfboard. Cons, everything else. No, but for real, the combat and movement of this game is just a mess, so let me explain. So first off, the gameplay here is very much in the style of Devil May Cry and God of War. It's an action-y, button-mashing hack and slash. However, it really does feel like a poor imitation of God of War. It's an action-y, button-mashing hack and slash. However, Ez egy gitár? it really does feel like a poor imitation of these games due to how clunky it feels. Moving around somehow feels both slippery and sticky, like your character is covered in jelly or walking through slime or something. Like, even from the footage alone, you can probably tell how off it looks. On top of that, most of your attacks have pretty long animations that can't be cancelled. This feels very out of place for a game like this, especially when most attacks won't stagger enemies, so you end up getting hit mid-swing quite a bit. In fact, I feel like 2 of the 3 weapons you get are fundamentally broken for this reason. You get a katana, smaller dual-wield swords, and a big greatsword. But the greatsword is by far the best because you can actually stagger enemies so you won't get hit mid-combo. Together, this all amounts to a sloppy imitation of better games in the genre, with balancing so poor that most of your moves are actually useless. So what does every third person Ez egy tökéletes melee-focused játék, nem hack and tudom miről slash game beszél. need? That's right, an on-rails turret section. The devs really thought, you know what this game needs? Not 1, not 2, but 5 turret sections where our ninja character is just on a machine gun. A couple of these stretch on for almost 10 minutes, and oh my god, they're awful. Like, seriously, what is this? It genuinely feels like they sat around in a boardroom and had a conversation like, so what's popular right now? Call of Duty, okay. Gears of War, okay. Mi? Nem, hát ezt izébre tervezték, nem? Let's just do what all those games did and throw in a turret section. Az ilyen turret sectionek nem ilyen... That they felt they need to add sections like this to spice things up and keep... Játéktermekben vannak általában? Hát ezt simán át lehet vinni a játékterembe, aztán ott is tolni vele. People's attention. Nem And tudom, hey, miről I get it. beszél. Sometimes if I feel like I'm losing people, I'll do the same thing, like a really unnecessary edit to draw people back in. When designing a boss for any game, but especially action games, it can be really tricky. To make it good, you have to balance a lot of tough questions. Is the difficulty fun? How are attacks being telegraphed? Is the spectacle of the fight itself engaging? Now, I don't want to pretend that designing a boss is easy by any stretch, but almost all of the bosses of Ninja Blade exhibit one of what I would consider the worst design choices you can apply to your boss, and that's what I like to call the waiting game. What I mean by this is that the boss will continually swap between 2 states. In its first state, the boss is invincible, and you as the player simply need to dodge. In its second state, the boss is vulnerable, and it basically waits around for you to hit it. At its core, I almost always hate this design approach, because it's too static, and switching between only defense only offense is simply less engaging and dynamic. De hát a Dark Souls bossok nagy része is pont ugyanilyen. As an example of something better, take Ez egy basically From any boss Software in the Soul boss. series. The pace of the fight is dictated by the player and how aggressive they want to be. You have to find openings on your own rather than simply waiting for the designated time where the boss will let you hit it. Back to Ninja Blade, these fights drag on with bosses that have more health than they really ought to, and the experience itself devolves into monotony where you spend 80% of your time just waiting and dodging very easy attacks. It's just not fun. But you know what is fun? This little fact. So there's this giant... Tudjátok, melyik játékban vannak ilyen bosszok? A Nier Automatában.
spider boss, right? I thought it looked sort of familiar. Hello, jó but turns out I reggelt, was right, Butha! because it's actually the same base model as the armored spider Na boss from tessék, Demon Souls. but tessék they mész just put more vasárnapi spikes on it. misére? Kinda weird, kinda neat. Man, this game is just really ugly, right? Like, I just needed some place in the video to say this. Like, damn, there's just not a lot of charm to this game's whole vibe. The color palette, the textures, the enemy Mi a design. helyzet? It's just a lot. 1000 There's this éve! lack of Ó, polish itt a and overall really klavíz! janky feeling Ó, to jó the reggelt! game. And don't even get me started on the ninja outfit customization. Like, Hell alright, yeah. you can wear the clown outfit. But is it really worth it if it Na makes jó! you Game of the Century, hát lehetsz bohoz ninja. Azt kérdezi a Butha, hogy mi újság. Hát Butha, az az újság van, hogy... Nem tudom. Reggel, nem streameltem reggel, vagy 15 éve. Úgyhogy most gondoltam, egyedül vagyok itthon, streamelek egyet reggel. Egy a fene. Úgyhogy még nem döntöttem majd mit fogunk csinálni, egyelőre így nézegetek videókat. Nem tudom, hogy titeket mennyire érdekel ez a fasság. Beajánlotta, de küldhettek ti is videókat, ha akartok valamit nézni. Csak ne nagyon alpári legyen, mert azokon nagyon unatkozok. Azokat nem tartom olyan szórakoztatónak. És mi van hogy szuperálsz eddig azon a munkahelyen, ahol felvettek februárban? Kedves Butha, hát az ott olyan sok idő eltelt. Még ott vagy? Még kapod a jó fizetést? Az a kérdés. Let's circle back to what I mentioned at the beginning of this video with how Ninja Blade and Demon Souls released basically at the same time. The timing of this is interesting because I feel like they're polar opposites not only in terms of quality, but also design and ambition. Demon Souls was unique, boundary pushing, and thanks to Miyazaki, it took lots of risks. It's qualities like these that made me such a fan back in the day. On the other end of the spectrum, you have games that play it very safe and mainly try to emulate popular trends of the times, and Ninja Blade kind of epitomizes that philosophy. Most of the game feels like it was just grabbing random game trends of the times and hoping they stick. So it's not just the overall quality and execution of Ninja Blade that I find frustrating, it's more so that it feels uninspired and soulless. Klevi mit keres itt ilyen korán reggel? Klevi dolgozik, nem? Amúgy. Alright, I normally wouldn't highlight a bunch of technical issues like this, but there's just so many that I think it paints a pretty funny picture. I played the PC port version of this game because I wanted a higher frame rate than the Xbox 360 version, but oh man, that might have been the wrong call. So this happened literally every time I did this pole swing move. Enemies would get stuck in the ground pretty frequently. What the hell is even happening here? This whole section is just broken, I think. Fél vasárnap délelőtt, ilyenkor kapod a legtöbb túlórabért, nem? Half the time. Attempting to skip any of the cutscenes would sometimes just crash my game. Anytime I quit the game from the main menu, azt mondom, hogy dolgozz. Csak hát ilyenkor éri meg a legjobban dolgozni. Amúgy meg úgy kéne dolgozni, hogy szombat vasárnap dolgozol, hétfő kedden nem. Big money. Nálunk nincs ilyen. Nálunk nincsenek még műszakok sem, meg semmi. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, Amen. Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Tessék, nem mentem el Szentmisére, de te elhozta a Szentmisét. Mondjuk nálunk, szerintem sehol nem beszélnek latinul a papok. A misén. Miről beszélsz? Here's another funny story. I play this game on my wireless Xbox controller. De hát akkor énekeld a... Na várjál. When I got back and turned it on again, every single button got remapped for some reason. Ezt kell énekelned, te kell. Nem, ez rossz. Úristen, nálunk nem így énekelték! Így, orgonával. De...
esküszöm. Nálunk teljesen másképp énekelték ezt. Azt keresem, azt, hogy nálunk énekelték. E.G. White kórus. Nem szeretsz énekelni, teken? Gyere föl voice chatre, énekelj nekünk valami. Felgyújtani. Azt a kurva, hogy nyomja! Élete performance annak a zongoristának. Ez egy ilyen automatikusan lefordított... Angolul énekelnek, de a zongorista kurva jól nyomja. Ő is a zongoristán röhög, nem bírja. Miért kezdem én el égni? Hát nem, mert te másban hiszel, és akkor elkezdesz égni? Hát csak nem. Friderika, szent vagy. Hát de a normális vallások nem zárják ki egymást. Csak a keresztes hadjárat idejében. Jó, megmondtam. Miért mondtak ilyet neked? Na jó, hát kurva szar az összes. Nem jók ezek a... Ügyelj a sorsdöntő választásokra. Valságos felnőtté tevő napok jönnek. Tehát beszéltél a hinduizmusról, és azt mondták a Jehovák, hogy te egy démon vagy? De egyébként az én világomban nem zárják ki egymást a vallások. És az a vallás, ami kizárja a másiket, szerintem az nem egy jó vallás. Ja, engem is meg szoktak állítani. Még én már nem is emlékszem, hogy kik szoktak megállítani. Várj, itt van egy matrica, lehet hogy meg tudom. Engem a krisnások szoktak megállítani. Azt hiszem. Múltkor meghívtak valami vacsorára, de nem mertem elmenni. Mondták, hogy látják, hogy ilyen nyitott ember vagyok, és akkor adott egy címet, meg egy időt, hogy mikor menjek, hogy így össze szoktak ülni, vacsorázni, és hogy menjek el. Azt hiszem, akkor mentem nyaralni, vagy valami. És mondtam, hogy amúgy nem jó az a dátum nekem, és majd... És egyébként a praktikernek a parkolójában találkoztunk, és ott megállított, és már mentem volna haza, mert szerintem csőtörés volt itthon, vagy valami, és így 4 órát beszéltünk. A krisnások nagyon tudnak főzni. Egyébként nem ismerem a krisnásokat annyira. Annyit tudok, hogy itt Pécsen van egy ilyen kedves bácsi, aki így beszél róluk néha. És ő hívott meg egyébként. De már többször is megállítottam úgy, csak mondtam, hogy figyelj, nekem ilyenekre amúgy annyira nincs időm. De úgy szívesen beszélgetek vele, hogyha szeretne. Tehát bármiről, csak hogy na. Akkor éppen, amikor elkap. Pesten van éttermük. .business post site. Ez az? A Govinda? Ez igen. Van hát ez minden van itt. Végig kitartottunk. Vigyázó Ferenc utcai Govinda egyetlen napra sem zárt be a vírus miatt.
És ők ilyen menizős hely? Na majd elmegyünk. Itt lesz az első Boyman TV találkozó. Isteni ízek a Govindában. Van indiai shop is ott. Hát India kincseit a Govinda shopban. Ez igen. Az étteremben van egy shop. Wow. A részletek gomb az egy Google keresés? Oh boy. Ételeink karmamentesek. Az mit jelent? Karma free, vagyis karmamentes ételeket kínálnak, ami azt jelenti, hogy elkészítésük nem járt erőszakkal, így megvásárlásuk és fogyasztásuk sem eredményez negatív visszahatásokat sorsunkban. Wow. Az vagy, amit megeszel. De akkor itt valószínűleg, ha nem jártak erőszakkal az ételek, akkor valószínűleg nagyon húsos kajákat nem árulnak. Mondjuk vegetáriánus és vegán étterem, úgyhogy... Amúgy a Szonyának lehet, hogy bejönne ez a hely. Kíváncsi vagyok, hogy hol van, milyen messze van az emberektől, akiket ismerek Budapesten. Hát a Máté valahol erre van. A Benedek valahol... Azt meg, a Benedeket nem találom meg, valahol a Puskás Ferenc stadion felé. Hát most érted, aki húst akar enni, az egyen húst, hát na. A Süni az valahol kilakik a francban, nem? Valami Erzsébet városban, vagy igen. Mi? Lehet, hogy nem Erzsébet városban. Azt szerintem nem lakik ennyire benn Budapest közepén, mert akkor... Aztán meg lehet. Mert a Süni akkor ezek szerint közel lakik nagyon. És a Benedek pedig... Puskás. Meg hát most fog... Ja, a Benedek valahol erre lakik. Ez így a környékén. Annyira nincs közel. De hát most érted, Budapesten tömegközlekedéssel. Nézzük azt, hogy Kelenföldtől. Lehet, hogy van valami metró, vagy valami fasság, ami oda megy. 20 perc alatt odaérünk metró, villamos kombóval, hát ez teljesen oké. És mi van még itt a Govinda környékén? Egyébként a krisnásoknak nincs ilyen, nem tudom, hogy, de ők ilyen... Nem akarok hülyeséget mondani, úgyhogy befogom a számat. Hol a bejárat? Melyik a Govinda? A másik oldalon? Ez egy másik oldalon. Uff. Te jártál már itt? Ott van, ott van. A Govinda Klub. A kis energiaitalos srác, hogy be? Hello, sziasztok! Már előbb észrevettem amúgy. Már direkt figyelt.
Már itt is itt állt. Jelen ott beszélgetett. Integet. Barátunk Ferenc. És nézzük, mi van még itt a környéken. Egy fodrászat. Egy lány, aki rálép és felborítja ezt a megállni tilos tábla. Nem ismerem az ilyen... Ezeket a táblákat nem ismerem. Van egy behajtani... Mi a... Na várjunk, behajtani tilos, meg a megállni. Te most tanulod a Crest, nem? Neked ezt tudnod kéne. Milyen tábla volt az? Behajtani tilos, vagy behajtani nagyon nem lehet itt sehova, úgyhogy valószínűleg megállni tilos, nem? Gondolom azért, mert áruszállítás van, és akkor... Itt mi történik ebben a védőruhában, uraim? Let's bar. Ó, milyen jó pékség is van itt. De ez a gazdasági bejárata. Mi a franc ez az épület? CEU. De ilyen nagyon gonosznak nézett ki. Az utca másik végéből. És nincsen valami kajalapjuk? Édességek. Mondjuk, ha indiai édességeket árulnak, azok nem túl jók. De láttam, ott a pulton volt valami magyar sütifelszerűség. Ez a gyönyörű. Hát mondjuk nem magyar, de valami normális sütinek néz ki. Nem ilyen indiai édes golyó. Azok olyan semmilyenek. Hát vannak itt jó sütemények, kérem szépen. Nem éri meg ezen a weboldalon semmire rákattintani. Hoppáré. És megnézem, miket néztem meg utólag. Azon gondolkodtam, hogy mit játszunk ma ezen a csodás napon. Egyszer majd, ha megint megállítanak a jehovások, az erről kezdek majd el nekik beszélni. Szerintem már lehet, hogy van egy ilyen kis ilyen felrajzolt poszter rólad a jehovásoknál, hogy vele ne beszéljetek. És tényleg leizéltek, ledémonoztak? Hát mondom, tehát tudják teke. Tudják. Na, játszhatnánk valami indie játékkal, mert a Babi szerintem most még fürdeni megy. És Babi nélkül nincs Sherlock Holmes. Ezen gondolkodtam, hogy tolhatnánk valami kis indie játékkal. A jehovás öregasszonyok. Hát ezért van itt, indie játékon kívül vannak itt nagyobbak is, ahogy elnézem. Például a Final Fantasy 7. Bocsáss meg, apám.
Hitchhiker. Journey to the Savage Planet. Úristen, nagyon jó játékaim vannak itt, az a helyzet. Később Alligátor. Ennek vajon van magyar fordítása? Nincs fordítása. Szeretnének magyar fordítást olyan? Az utolsó tábortűz. Legyünk cápák így vasárnap reggel. Együnk meg mindenkit, akit csak lehet. Narita Boy, Night in the Woods. Wilsonnak a kedvenc játéka, amit már évmilliók óta követel, hogy legyen. Én a Quantum Breakre vágyok már nagyon rég. Hogy mikor lesz már egy kis Quantum Break. Time on Frog Island. Egyébként a Tunic lekerülhet innen. Mert kijátszottam. Igazából a Toilet Chronicles is. Ha csak, de a Toilet Chronicles nem értem. Hogy itt miért van ideírva, hogy part 1. Tehát most akkor lesz még content benne, vagy nem lesz benne semmi. Tehát a Toilet Chronicles egy kicsit hadilában állok. Wild Heart. Tudjátok, hogy megnyitom a Go Galaxy-t. Van a Gogon egy játék, amivel játszani. Nem! Orosz! Ne, ezt tényleg kell játszani, mi? Igen, ez... Mondjuk lehet... Nyáron lehet, hogy jobban esik egy olyan játék, ami télen játszódik. Csak a melankóliához, a téli melankóliához jobban illik a módja. Hát itt van Jazz Jackrabbit, minden van itt. A Wanderlusten. Ez meg ingyenes volt Gogon, nem? Ez a Wanderlust. Moszkvától Vladivostokig. Vladivostok. Hogy így, ez így, tehát ez egy ilyen utazós játék, ahol ott körbeutazod a földet. De nem a földet, mert ez csak egy transzszibériai vasútvonal. Message from the makers of the Witcher. Na, tehát visszamenve az enkódiával akartam játszani. És ez milyen méretű, azt meg lehet tudni? Jó, 2,87 giga az elfér. Csak meg kezd betelni a számítóm. Az a helyzet. Jó, ezen a 6 teráson még van 2 tera helyem. De ezen már alig van. Ezen is alig van. Ezen is alig van. Úristen! Lassan kb. 10 terányú stream felvételem van. Na jó, nem 10, de... Tehát most van olyan 5 tera körülbelül. Közben válaszunk egyet. Én azt mondom, hogy válaszunk egyet Steamen is.
Melyik az, amelyik érdekesnek tűnik? Yes, your grace. Ez milyen fajta játék? Igenis nagyságos úr. Mi az, Süni? Bep. Bep. Az a háp. Az a báp. Fú, te... A macskák nem hagytak aludni. Reggel 5-kor felkeltettek. Azért aludtam el, mert végre visszaaludtam, és így... És reggel 5-kor felkeltettek, és szétszedtek mindent a szobában. Főleg a Hilda, aki most békésen alszik a szekrény tetején. Kis gecik. Meg mondjuk elég sokáig fenn is voltam. Na. Nem megy, nem tudom felfújni. Kingdom Management RPG. És éppen próbálom kitalálni, hogy milyen indie játékkal játszunk. The Wild 8. Ez nem valami multiplayer játék? Nem, az másik. Angólia. Van benne online co-op. Indie People Leave. De hát faszom, kurva jó indie játékok vannak. Ne legyél óvé, Zoltán. Az indie játékok az egyetlen dolog, ami rossz a mai játék készítőkkel. Na játszunk egy olyan játékkal, aminek biztos, hogy jó soundtrackje van. A Songbringerrel. Az biztos megfog téged. Egy jó soundtrack. Vagy a Narita Boy, annak is kurva jó soundtrackje van. 100 játék van a 2022 playlistemen. Hí! Oh boy! Na jó, megmutatom neked milyen jó indie játék. Most magasra teszem a lécet, jó? Hogy People Comeback legyen. Tehát akkor most nem egy point and click játékkal fogok játszani. A GOG-ról. Egyébként Sherlock Holmesozni akartam, csak a Babi nélkül nem... A Watsonom nélkül nem fogok Sherlock Holmesozni. De VR Pisti egy bunkó! Sziasztok, ez itt a VR. Újabb ilyen ötlettáblás videó következik gyakorlatilag. Elméletileg megnézzük, hogy ezen a gyakori kérdések.hu-n milyen kérdéseket tettetek fel rólunk. Igen, és mire kíváncsiak az emberek velünk kapcsolatban, és hogy kik azok, akik köpenyben érkeznek a válasszal. Így van. Ebben az esetben is a többiek, vagyis most ez esetben Dani válogatta ki Úristen, nekünk mi azt, történik? amiről úgy gondolta, hogy szerinte látnunk kell. Úgyhogy ezeket fogjuk megnézni. Így van. Én egy kicsit izgulok. Én is. Mármint, hogy tényleg izgulok. Az a baj, hogy én emlékszem így a múltban, hogy voltak pár nagyon érdekes kérdések. Egymás reciprokai lettek. Én egyáltalán nem. De egyáltalán ilyen 2015-ben. Tudod, hogy én félek ezektől a dolgoktól. A Jani szerintem nem Na nézzük. Első. akar soha itt lenni az adásban. De VR Janinak és Pistinek mi a szakmája? Na, Igen. Jani takarító, Pisti virágkötő. 76%-ban jó válasz. Pisti húsipari menedzser. Amúgy úgy néz ki, mint egy húsipari menedzser, igazuk van. De jó látni ezeket az ötleteket egyébként. Ő VR Jani hogyan kapta meg a Moonfall című sci-fi mozifilm egyik főszerepét? Na, mi? Most Az, hogy de a macska vagy? a fekete keretes szemüveges emberek. A bácsi a háttérben nem. Ez van. I'm getting none of that Az shit. című filmet.
Van egy jelenet az elején, amikor azt mondja Aquaman, hogy siessetek, nem szeretnék lemaradni a Happy Hour-ről. A The VR magyar hétköznap 8:30-tól 9:30-ig tartó Twitch közvetítésére gondolt? Igen. Van barátnője a VR Pistinek? Nagyon tetszik nekem. Ó, bazd meg, de mindig kell egy ilyen szar. Erre a válasz, van neki, Dórának hívják, ő az. A The VR kapja... Jaj, legalább a közösségük jó. Introducing Discover View. Na, azt akartam mondani, és feltelepítettem ezt a játékot, de nem játszhatok ezzel, mert a Süni azt mondta, hogy indie játék fúj, úgyhogy nem ezzel fogunk játszani. Nem az enkódiával, agog.com-ról, mert ez egy point and click adventure game, ami csak a Monkey Island lehet. Nem. Most kitűztem célnak, hogy a Narita Boy-jal játszunk. Hogy ha elmész edzeni, ha nem, egy kurva jó indie játékkal fogunk játszani. És megmutatom, hogy mi egy jó indie játék neked. És ma milyen nap lesz az edzőteremben? Halál. Ma bedürrentem a bicepszem. Csapok 2-t. A gépbe a hardvereket, vagy saját pénzből veszik? A YouTube-bal keresnek pénzt? Ezeken felvettek érdekes kérdéseket, hogy amit a YouTube-ból keresünk pénzt, az nem a miénk. Így van. Ne, hát ez nem a tiétek, hát kié lenne? Hát ez a közösségé. Adjátok vissza a közösségnek. Nincs apjuk. Mi az a kérdés? Mi ez a válasz? Isten igazából. Nézzük majd a dátumokat is. Igazad van, nézzük! Én a Janival szeretnék személyesen beszélgetni. Tehát a Jani egy olyan embernek néz ki, akivel így lehet chillelni, meg beszélgetni. A Pistivel semmiképp. A Pistivel biztos, hogy nem lennénk jobban. De a Janival igen. De így itt a képernyőn annyira nem, mindig úgy érzem, hogy nem akar itt lenni a kamera előtt. Bocsánat. Volt idő, amikor anyád vette a gépeidet. Volt. Igaz? Volt egy idő. Igen. Volt egy videó. Jó fej anyukád volt, Jani. Anyukád mikor? Pontosan. Mikor veszi már meg a új kamerát? Betegesen szerelmes vagyok The VR Janiba. Hogy segítsek a helyzeten? Már nekem rossz. Jó, én ezt elolvasom, Jani. Ajaj. 17 éves lány vagyok. Már kb. 8 hónapja tart ez az állapot. Nagyon belezúgtam Janiba, de annyira, hogy sokszor elképzelem, hogy együtt vagyunk, és leírom úgy egy napomat, mintha vele töltöttem volna. Minden reggel úgy megyek suliba, Jani, vigyázz most, hogy reagálsz, mert itt eláshatod a karrieredet. ráírom a csuklómra, hogy Jani. Az összes videójukat megnéztem, várj egy kicsit, abban én is benne vagyok. De mindig, és mindig... Pisti, mi a fasz? Kivéve, amiben csak Pisti látszik, mert ő nem jön be. Ki is nyomtattam róla a képeket, amiket kitettem a szobámba, de már kezdem rosszul érezni magam, hogy semmi fiú nem érdekel, sőt, aki Jani előtt tetszett évfolyamtársam, már le is pattintottam, mert nem olyan, mint Jani. Jó, ez egy angol copypasta, nem? Úgy érzem. De lehet, hogy ezek szerint nekem hamarabb építettek oltárt, mint Danának. Lehet. Hogyha ez 2017-ben volt. De VR Pisti miért ilyen bunkó? Hát erre nem kell elolvassuk át a válaszokat. Nézem ezt a The VR Tech csatornát, elindítom a videót, és nem képes köszönni. Miért nem? Ez annyira bunkó dolog. Az élet nagy problémája, a Nadion sem köszön nekem Neil deGrasse Tyson. Bazd meg, de én azt hittem, hogy arról lesz szó, hogy bunkó vagy. Szeretnél egy olyan lányt, aki oltárt épít neked? Teke? Hát most erre mit mondjak? Én nem szeretnék ilyen lányt. Semmiképp. Soha. Szerintem abban jó dolog nem lesz teke. Úgy nagyon az vagyok, de Nem, ez teljesen más. az, hogy ugye a beköszönést elhagytuk a VR-teken, és egyből belekezdünk a témába, ez egy stílus, és ja, hogy ezzel valakinek baja van. Én azt hittem, arról akarsz beszélgetni, hogy bunkó vagyok, mert ez kurván nem Nem, ez újdonság. a köszönés. Várj egy kicsit. Mert te szoktál? Én szoktam köszönni, aha. Mi a fasz?
Tényleg szoktam köszönni. Tulajdonképpen a VR bazsír. Lehet, hogy azért, Klevi. Lehet, hogy hasonlítasz a VR Janira? Küldenél Discordon egy képet magadról? Csak hogy megbizonyosodjunk róla. Dani mit csinál? Csak szimpla kíváncsiságból kérdezem, mert nem tudom elképzelni, vigyázzál, hogy napi 8, vagy nem tudom ők hány órában dolgoznak, hogy ez alatt ők vajon milyen... És nem túl nehéz az állad? Cserébe. Valaki tud ezzel kapcsolatban felvilágosítást adni? Hát erre most nem tudom, mit válaszoljak nektek, srácok, kitöltik a munkaidejüket, nagyon sok dolog van itt nálunk, amit csinálni kell. A legtöbb projekt, amivel foglalkozni kell nálunk, az nem egynapos. És emellett vannak állandó mindennapi kontentek, amikkel folyamatosan kell foglalkozni. Eléggé ki van töltve a nap. Mi a véleményed arról, hogy feltörték a VR csatornát? Az, hogy most hírezek róluk, növelték a népszerűségüket. Aha, ez volt Ezek az. megrendezett műbalhék. Ezek műbalhék. Köztudott, hogy már ideje csökken a nézettségük. És most rengeteg dolgot bevetnek a számaik növelésére. A Twitch-es replayeket is fizetősítették, csak úgy a semmiből. Hát nekem. Balhék, érted Pisti, nem érted? Hát Majd most úgyis ilyen megismersz, SpaceX most már a szerintem csatornán kezded is. oda tenni magad, úgyis megismersz majd valakit. Most már úgy hamarosan. Hú, de kocos. Elnézést kérek mindenkitől, a hirtelen megszaladt pánikomtól. Csak lefújtam a kedvenc matricámat véletlen, és nagyon megijedtem, hogy olyan helyre esett, ahol nem fogom látni. Tehát véletlen lefújtam őt, a kis csomag, a kis pakétát tartó rókát, ő a kedvenc matricám. És még mindig nem találtam neki méltó helyet. A biciklimre akarom, amúgy. Csak félek, hogy lejön onnan. Tétek? Ne szálljál meg majd. Ezek műbaj! De jó, köszönjük VR. Lesionant. Mi? Lejön onnan. Na miért kérsz? Nem indul el a Narita Boy amúgy. Ja. Mindjárt elindul. Azért nem indult el, mert ki voltam tabolva. Pont úgy, mint a Half-Life. Szerintem te ezt szeretnéd-e? Ezt a szoptató asszonyt. Made with Unity! Ah! Ez egy szar játék. Úristen, van egy síró Van Gogh is. Van Gogh. Na hova tegyem a matricát? Azt mondtad ez a tökéletes. A vasárnapi misére. Narita Boy.
Hol van itt görög Adonis? Az Arisztotelészre gondolsz? Narita Boy. Narita Boy. This game uses autosave. Fú, de jó képű ez a csávó. Jó ez a CRT soft filter. Ez szerintem maradhat. Nem? Nagyon tiszta lenne a nélkül a játék. Programozik az öreg. Commodore 64-én. Oh shit! Megjelent Commodore Cock. Him has returned. Azt mondta, hogy nem tudom megnézni már! Nem néztem meg, hogy van-e magyarítás hozzá. Narita Boy protocol activated. Old York. Most már megint videójátékozik a fiam. Hihetetlen. Hát, én vagyok és az anyukám. Anyukámnak nem ilyen hangja volt, hanem... Narita Boy. Nincs magyarítása. Lehet kérni majd. Ha jó játék lesz, lehet kérni majd. Egy bizonyos összegért lefordítom. Lehet crowdfundolni, hogy fordítsak játékon. Nem azért nem csinálom ingyen, mert nem tudnám, hanem azért meg kurva sok idő. Erre gondoltam, hogy lehetne ilyet csinálni, tehát szívesen fordítanék egyébként tényleg játékokat. És hogyha összecrowdfundolunk valami, akkor összeket valami jelképeset, mondjuk olyan jelképeset, hogy ne az legyen, hogy én itt reggel délben este fordítok, aztán ilyen halok. Olyan kis plusz pénz jelleggel. Meg... Oh. Esküszöm, magyarul beszélnek ezek is. The call hero function gave us some wiggle room to assemble this switch and force your entry through segments of old code. This region is barely controlled by the hacker knots. You can travel through it with some confidence, but proceed with caution. Him and his hacker knots are tirelessly running through lines of code to try and find you. Pressing this button will open the door. Inside, waiting for you, is a holographic module of motherboard, protective mother of us, and all the programs in Digital Kingdom. She's in the capital of the Digital Kingdom, sustaining the trachoma, overseeing code
closing breaches and fixing bugs. Since the arrival of the Stallions, the Digital Kingdom's code has been unstable. The Trick Roma beam too. Narita Boy! Imádom a gorilla stance-t a játékokban. Én vagyok a Cupheadben a Video Game Journalist. $25 játék, let's go! Nem elég drága! Itt van anyu! Én vagyok az anyalap. Az alaplap. De ez nem jó, mert mothernek kell lennie. Az anyalap. This is a pre-recorded message for the true instance digital hero, Narita Boy. I am Motherboard, supervisor program of the Digital Kingdom. I was designed line by the creator, and my source code emanates from the architectural core of the Trek Roma. I was one of the first sentient programs they awoke in the Digital Kingdom. If you're listening to this message, that means you've received our call and have decided to come to our aid. Welcome. What you see is a visual metaphor of the Trek Roma. The beam. Narita Boyozni akarok. This is him, the sorcerer, our old supervisor, brother from the house of the Red Beam. Most ha tudnánk, hogy nem elolvastuk volna, hogy mi a különbség a house-ok között, akkor most okosabbak lennénk, de nem volt türelmem. Whenever you find a holographic console, you can communicate with the motherboard. What's more, the encryption is sufficiently complex to prevent HIM's hackernauts from being able to tap into your dialogue flow. Oh! Ez öreg bajszos hologram! Immense sorrow runs through my code, seeing how the first of the creator's 13 memories has been destroyed. Hát igen, homlokon csapták és elpusztították az emlékeit. Tehát bele kell másznunk a készítőnek az emlékeibe. Hogy update-eljük a forráskódot? Így van. Him kitörölte az alkotó emlékeit. És ha végleg elfelejt, akkor mi is oda veszünk! It's not possible to travel from the first memory through this broken totem, but you don't have to retrieve it. The 12 remaining memories are sufficient for the creator to remember. 5 backup floppy disks. Rendben. The Gallery of Cosmovisions. De menő vagy. Kurva jól néz ki ez a játék amúgy. Rest in force! Rest in force!
Narita Boy, we haven't introduced ourselves. My brother Programs and I are agents of the capital. Motherboard coded us through the digital kingdoms, investigating the mysteries of our kingdom's source code. We'll help any program to just code when necessary. Jump and dodge it, but you don't try to destroy it. We don't know why, but this code has infinite layers of complexity. Okay. Let it go. Aj, kis bárány. Access to Baba's cave. Hello, Baba. Oh yes, you need a techno key to go through this door. These monoliths are encrypted slots. Inside them is an age-old program as ancient as the motherboard, an old woman known as Baba, who, by the way, is very pleasant. All the programs of this region know her, and she'll safeguard anything that is entrusted to her. Her protective fathers and priests of the portal. Visit Baba. Itt van Techno-apu kastély. Zombie. Rest in force. Rest in force. Hey! Rest in force. Nyugodj erőben! Narita Boy, access to the underground garden is restricted. You'll find the access techno key in the higher levels of the castle. Jó, rendben, akkor megyek föl. Narita Boy! Priest's Portal. Megyek a paphoz. Narita Boy, I'm sorry not to be with you at this time. I must sustain the harmony of the trick robot for the capital. Him is dumping petabytes of corrupt code on a subtle level. I'm warding off his attacks. Beyond this door is a priest's portal. You must cross it. It will lead you to the church. In this region you'll find new creator's memory. To reach the priest's portal you need access techno key. Prayer programs that keep the portal alive. They entrusted the key to Baba. We pray, brother, because prayer redirects the data flow, stabilizes and synchronizes it with the trichroma. Prayer is algorithmic mysticism, Ansible links, chemical electrodynamics, embracing the creator in myriad of binary impulses. Tops. Hoppa.
Hát ez mi? Welcome, Narita Boy. The techno swords await you. We forged it the day the stallions were expelled from the digital kingdom. We told ourselves that if they ever returned, we would need all the concentrated power of the trick robot to stand up to them. And of course, a very special hero from beyond the source code to build it. At the end of the hall, take the other elevator that will lead you to the techno sword. Azt hittem itt már képzik a techno swordot. Amen. Hogy mennek felelé? Kurva jól néz ki ez a játék. Amen. Taps! Már buli van a techno sword körül. Hát a techno kardból techno fog jönni. Oh no! Ultra beam! Ja! Ez a te játékot, teke. Ez a teke kard. Aha! Itt vannak az avatárok. Az előttem levő Narita Boyok. Volt egy lány is. Shotgun Ultra Beam. Press once to activate shotgun or hold to activate Ultra Beam. Ultra Beam-et akarok. Ja! Lő egyet a karddal. Hoppá. Közben leestem véletlen. Uj! Most már nem hallok meg instant ezektől a cuccoktól. This tourist station houses downloadable packages used to enhance qualities of the hero program. You'll find them throughout your adventure. You'll need them to progress and become strong. Oh, dodge! Löbö, a dodge. Lösö plusz löbö. Totem room. Yapum! Son of the trick robber, you've reached the first totem.
As you know, you must penetrate the creator's memories. Every time you release a memory, it will return to the creator. Meditate in the midst of the code and connect to the creator's auric flow. When you connect, the totem will open and allow you to visit the Hall of Memories. Meditáció! Meditáltam. Tapsolok még egyet. Anya! Igazából anya! Ezt tapsolja. Son of the Trichroma, you've reached the first totem. As you know, you must penetrate the creator's memories. Every time you release a memory, it will return to the creator. Meditate in the mists of the code and connect the creators. De ezt már mondta. Haló. Nem meditáltam elég keményen? Ez lehet? Ja, rá kellett volna tapsolni még. Sorry. Hát itt a gyermeki születése az alkotónak. De kell valami, ami nekem nincs meg, mi? Megvan, mit kell csinálni. Jó. My name is Lionel Pearl Nakamura. I was born in Narita, a city located in the prefecture of Chiba in Japan. They say that the summer I came into the world was a very hot one, and the sound of the cicadas particularly resonating, but I don't remember that. Ojj! Apuka éppen jön haza a munkából. Nor do I remember that my father was American. A guy Kokujin. And that apparently, on that day, he was particularly troubled by his work. But there is one thing I do remember. An intense light and voice emanating from it. A gentle voice. Bocsánat, még találom meg a hangját a bácsinak. That sung me a lullaby. I remembered my mother among the patches of color. A mosaic of shapes intoning sadness from faraway dimension. Mommy. Tehát az első memóriát kioldottuk. Skull Code.
Ej! Rest in force. Rust in Force. Ez mi? Ja, a dodge-olnom kéne, hups. Elfelejtettem, hogy létezik a dodge. Here, brother. This is the access techno key to our garden. Once the garden, contact a quantum meditator who has a techno key, and you will need take the opportunity to meditate with him, transcending at his side and walking to the path of the Trichroma in the light of his luminous code is one of the greatest experiences a digital kingdom has to offer. Meg kell tanulnom levegőt venni. Power-ups. Hoppá! Bands. Én vagyok a Dark Souls. Új. Technoszor? Nem tudom, hol egy égnek rakni a technoszorra. Hogy megmutassam. Rendelkezem a kulccsal. Most vissza kell menni le.
Ezt a flopit neked hoztam. Bába. Hello, Ajkada! Milyen helyzet? Mesélj valami izgalmasan. 3 algorithmic altars must be activated. This triad is as powerful as the tree chroma itself will activate as a transcriber of the symbols. The machines created by agents of the capital allow you to transcend the other regions of my code using the power of transcendent symbols. We call them jump patterns. Ki ez az Ajkada boss? Miért vagy ismerős és miért nem vagy ismerős? Kurva régóta követsz. Úgyhogy illene emlékeznem a nevedre. Megváltoztattad a neved, mi? És én még nem emlékszem rá, mi? Pillanat. Hozok vizet, meg pisilek. Addig tisztázzuk a dolgokat. És hát tisztázd, ott a chaten. Már ott van a chat, nem? True fan! Így van. Na itt vagyok. És nem tisztáztad a chaten? Mióta elmentem 5-10 percre, haragszom. Na. Olyan jó pörkölt illat jön valamelyik szomszédból, én meg azt sem tudom, hogy mit tegyek még. Nem nagyon van itthon kaja. Max van fagyasztva 1 kiló májam, abból tudok csinálni valami májragut, vagy valami resztelt máj, vagy nem tudom milyen neve annak a... Ez is valami ragúszerűség. Cukorborsó máj, hagyma, lehet, hogy csinálok egyet a stream után valami ilyesmit, ezt baszok. Csak a májat meg be kéne előtte áztatni valamibe. Na mindegy. Egyébként most kurva sok szab van. Úgyhogy ne felejts el többek közt Ajkada boss se. Aki kurva régóta követ. És
Na jó, nem káromkodok. Tehát nagyon régóta követsz, nem tudom ki vagy, de a lényeg, hogy szab vagy, és lehet szab hangod, úgyhogy kérjél hangot. Na, kis birkák. Nem, ez igaz, nem vagy bűnös, egyáltalán nem. Számolod a bárányokat? Dur. Felébresztjük, figyeld! Oj! És régen is ez volt a neved? Vagy régen más neved volt? Megöl a kíváncsiság az helyzet. This garden is pure inspiration, cycles of stress, fragments of anxiety. Are you writing unstable code? And come down here, connect to the computer and flow. The best lines of code in all the digital kingdom have been written right here. Oh. Most nem kapcsoltam be a transzkriptort amúgy ott az előbb. Te nyuszi. Ugyanez volt a nevem, mostanában kevesebb időm volt követni a streamet. Úristen, de akkor meg nagyon szégyellem magam, hogy nem emlékszem rád. De tényleg tök régóta követsz, és azért általában emlékszem a régebbi emberekre. Sajnálom. Hát ez most na, tehát ez nem baj, hogy nem volt időt követni a streamot, biztos izgalmasan töltötted az életedet, na. Vagy ha legalább nem izgalmasan élted az életed, ami helyes. És azért 4 éve követsz, annyi idő alatt felnőnek a nézőim kb. Ha már alapból nem voltál ilyen idősebb. De azért akkoriban nem volt nagyon sok idősebb nézőm szerintem. Sőt, egyenesen viszonylag kevés. 18-ban Fortiztam szerintem, meg PUBG-ztem, más nagyon nem. Karika, 3 pötty karika. Kvantum felemelkedés. Aha. Na és akkor most megint meditálunk egy kicsit? De Metal Gear Solid... Ez 20-ban volt, nem? 20-ban vagy 19-ben? Amikor az 5-tel játszottam. Szerintem 20-ban volt. De lehet, hogy 19-ben.
Hány éve streamelek? Mi a fasz? Hí! Jó rég! Can you feel the trichroma in every pixel of your idle state? We are nothing more than lines of etheric code in a non-space, non-time continuum. We are computation, eternal inputs and outputs, a light that goes out, a flag that activates. Here, this is the techno key that will open the entrance to Baba's cave. She's also a great meditator, as a patient as time itself. She always knew you would come and has lived thousands of iterations in deep meditation. Sometimes I feel her code flowing through circadian functions. Please give her my regards. The techno. Hát akkor kimeditálok innen, haver. Föld alatti kert. Na, menjünk babához. Baba. Hoppá. Cheap, cheap. Megérkeztünk a bábához. Az igen. Benőtte. Nem tudom, milyen legyen a hangja. I was sure of it, Narita Boy. I always knew that the Chroma would... It is still its essence in barely 20 pixels of condensed power. In the source code, I read commented lines that made me suspect that the hero would be compiled to rebalance the beams of Trichroma. And along with other programs, I have been awaiting you, recallers, the believers. But the brothers, my brothers, who flourished in his cave, have gradually switched off. Only I, Baba, remain, a program who has always awaited you. Before giving you the techno key you're after, I must ask you of a favor. Recently, since the arrival of him and his stallion forces, a suspicious portal event has appeared. Itt a barlangban! Can you help me investigate with what it's all about? Maybe we'll have time to stop another outpouring stallions in this region. We must contain them at all costs. Come on, Baba. Horror Dimension. Beta Maximum Prime. Oh, hello.
Hogy mozognak a hasizmai. You're the digital hero. Jó, a kazetták lordja. How can he be scared of a sprite no bigger than 20 pixels in size? Mi sokkal több, mint 20 pixel szerintem. Amúgy lehet, hogy tényleg 20 pixel, ez nagyon jó. Nem, szerintem több. Na jó, majd megszámolom stream után. When I'm done with you, I bring him your technosword. I'll sit at the table of the stallion commanders. You're going to learn the meaning of pain. I'm Lord VHS, one of the barons from the dimensions of horror. Die. Jó. Hoppá. Rest in force. Kazettát csinált belőlem. Jó, át tudok dodge-olni a másik oldalára. Ah! Na, pont legyőztem. Rest in force. Hello, Marquito. I knew it. Lord VHS. One of him's hitmen. A hybrid of stallion programmed in the depths of the dimension of horror. Thank you, Narita Boy. Here's a techno key that will give you access to the priest's portal. Don't be scared to cross this portal. It will open the doors to the digital kingdom. Be strong, brother. Rest in power. Live in light. Maintain harmony and suck it to him and his stallions. Hogy vagy eme csodás vasárnapon, Markito? Jól vagy? Remélem, hogy igen. De most már megint ezt az ausztrál mesét tudod belinkelni? Na hát örülök, hogy jó. Jó kedvem vagy, jól vagy. Tudtam. Tehát nem is kellett megnézem. Tudtam, hogy az lesz az. Nézzük meg. Várjál, hát most végre hozzáférést nyertem a papoknak a portáljához. Hát megöl a kíváncsiság. Finibax. Igazából csak neked azt tetszik, amikor azt mondja, hogy Finibax. De fölfelé, ne az Underground Gardenbe. Fölfelé. Ez rossz lift. Húztam egy kicsit. Ez nem jó. Valami nem stimmel. Nem oda-vissza, vagy szeretném. Utána megnézzük. Ha odaértem, megnézzük.
Rossz lifttel mentem. Hoppá! Nyomtunk egy kis táncocskát. Access to the board of master code shifter. Hozzáférés a terhes programhoz. Bimbam haver. Megjött a fekete lovag. The creator's tears echoes of another land. The hero has now arrived, and that is why I sing to him. The priest awaits him, and also take the toad that croaks in the dark shadows of his abode. And the secret portal that observes the observed world. Symbols of transcendency, jump patterns. And the waterfall from which he pours the creator's tears. Na jó, nézzük meg. Nézzük meg, amit a Markitó szeretett volna, hogy megnézzünk. De VR Pisti egy bunkó! Fuck, I should have got some movie snacks. Oh, you should have got some popcorn like me. Popcorn! Popcorn? Yeah, popcorn, mate. Popcorn, Isn't it mate. popcorn? Nah, mate. It's popcorn. I'm pretty sure it's popcorn. I've never heard of that word in my entire life, mate. It's popcorn. It's fucking popcorn, sassy. Nah, mate. It's popcorn. Say pop. Pop. Now say corn. Corn. Now say pop. Corn. Popcorn. Oh. Kérsz egy kis popcornt? Kérsz egy kis popcornt? Narita Boy, welcome to the Creator's Tears. Biaxial metaphor of creation. I am the Stag Master, supervisor program of the Forgotten Forest. Én vagyok. A szarvasmester. The Forgotten Forest lies beyond this portal. In the heart of the Forgotten Forest, you will find trifurcation, the path of 3 branches. Trifurcation are the access doors to the house of Trichroma. You must journey through the houses to release the Creator's memories. But let's not get ahead of ourselves. First, explore this region and liberate the Creator's memory that emerges from its code. Once you've done this, seek out Master Code Shifter. He's a wise program from the Forgotten Forest who has the ability to compile animal forms. You must cross the Forgotten Forest in the form of animal code. It's that or nothing. This orange door leads to this abode. But there are various conditions you must fulfill so as not to break the region's code. One of these is to get hold of the access techno key. Popcorn Mike. Here's Popcorn Mike. Nem is azt mondta, hogy Mike, hanem azt mondta, hogy ma. Különleges akcentusa van ennek a Yetinek. A Big Lesnek. Az a Big Les. Nem. Sassy vagy hogy hívta. Load! Charge up this bar by inflicting damage on stallions. Hold on.
Tudok hílelődni? Door! Jump up! Creatorről eddig csak annyit hallottunk, hogy Hamlet of Rest. A pihenés sonkasága. Daddy Bomb! Jajjaj! Pakolj majd! Még egy Daddy Bomb. Ah! Na. Be akarom nézni. Jó, tehát nem lehet más csinálni a Trichroma Powerrel. Jaj, close. Miről álmodik a néni? Valami kapuról. Hát így nem tudom a szimbólumokat, kérem szépen. Oh! Warlock! Oh! Vasat enni? Ne egyél vasat.
Western Falls! Jó, elbasztam. Na. Sikerült. Ez jó volt. Rájöttem a ritmusára a játéknak. Rapid fall in the air. Itt le lehet döngetni. Believe. Lord Beam. Hoppá. Lord Beam felrobbant. De megijedtem. Kis békák. A varangy. Haha, ez nagyon jó. Modify my croaking script so I can talk to you. I'd like to take this opportunity to say, which means good luck, but also means yellow, joy and happiness. Can you see my symbols? Find two more to transcend. A pen and a paper will help you if your memory is not up to it. De hát csak sárga. Ja, tehát igen, tehát sárga. Jó ötlete van, jó ötlet, hogy írjam le ceruzával. Úgyhogy ez miért van ráírva? Erre egy számkód van írva, erre meg egy... Jó. Tehát sárga. Narita Boy. Nem, csak a másik irányba kell elmenni.
believe. Én hittem benne. Hol fotoszerek? Ladybug. The afflicted. Nincs is itt a Ladybug. Big Man! Jó reggelt! Épp azon gondolkoztam, hogy lehetne néha a stream intro, az a kép, amit csináltál rólunk a GTA San Andreas zenéjével. Egy rare stream intro. Láttam Discordra beraktad, figyelj, tapsolok kettőt. Hopp, hopp! A kék. A kék szimbólum. Ja, de ez nem volt kék szimbólum, ez csak egy random fasság volt. Meditálok! Belemeditáltam az agyába. Három pötty, a kék, három pötty, kék, három pötty. Kék. Három pötty. Ő a pap. Bárcsak így néznének ki a papok is a való világban. We are the priestesses of the Church of the Strange Monolith. When a priest connected with a transcendental symbol, we asked Motherboard what it meant. She explained that the Creator's tears was opening up to the digital hero and we must come to this region. She said, he would come and channel the priest's blue hexadecimal symbol. Since then, we've sustained his algorithms and his vigils are bathed in our prayers. Elnézést. Azt hittem, hogy nem lesz éjféli mise, vagy nem lesz vasárnapi mise, aztán mégis csináltam. Szia, prioriter! Hát hello, hát 1000 éve. Wow! A sárga pedig a kocka lesz. Azt mondod, én azt mondom. Mi a helyzet? Hú! Hát őszintén nem sok minden. Próbál érdegélni az ember. Próbálok nem belehalni az inflációba. De várjunk, a sárga az a békája, úgyhogy ez mindenképp ez. Az mit jelent ott hátul szerintetek? A piros szimbólum hiányzik.
A jó Samurai Jack. Gondolkozok, hogy mit tudnék prioriter mesélni, csak hát tudod, ez nem ilyen egyszerű dolog, amikor megkérdezi valaki. Ha csak nem úgy ülök le a gépen, így na most hú, az meg kurva jó dolgok történtek velem. Az vagy olyan rég láttuk egymást, hogy csomó minden történhetett azóta, ugye? És akkor hát nem is tudom mit meséljek. Vasárnap, vagy mi, nem, tegnap előtt vettem egy fülest. Szerencsére, képzeld el, szerencsés voltam, mert kaptam egy állásajánlatot a használt füles mellé. Tehát megkérdezte a csáv, hogy futárkodok, és mondtam, hogy hát amúgy nem, ilyen online marketinget, meg webdesign csinálok, és akkor mondta, hogy hú, hát amúgy neki pont kéne valaki, aki tud ezekben segíteni. Úgyhogy lehet, hogy lesz egy kis extra pénzem végre. Végre nem csak kenyeren és vajon fogok élni. Meg azon gondolkozok, hogy ma mit főzzek, mert van fagyasztott máj a hűtőben, de azt fel kéne olvasztani, azt lehet, hogy ki kéne vennem hamarosan, ha abból akarok főzni. Azt hiszem, a piros cucc az égen, az azt jelenti, hogy a piros szimbólum egy vonal. Tehát, ja, lehet, hogy valami dinstelt, freestelt, mit tudom én milyen stelt máját kéne csinálnom. Nem ez volt. Hát akkor kibrute forszolom. Kibrute forszoltam másodjára. I'm Meteora, Lady of the Waterfall, Supervisor Program of the Creator's Tears, a root region in the Creator's Quantum Synesthesia. This is where the source code's metaphors emerge. We study the Creator and guard one of his memories. Welcome. Költöztök Amerikába? Mi? Hogyhogy? Azt a büdös! Hát ez nagyszerű. És hova mentek Amerikán belül? Na neked van mesélni valód, hát ezek ilyen kurva nagy dolgok, de veled nem történnek ilyenek. Én csak dolgozok, streamelek. Nekem most elég unalmas az életem. A streamelés annyira nem unalmas, de a munkám az uff. Az nagyon, most ezt nagyon unom. Állásinterjúzgatok máshol, más helyekre. De csak azért mentek ki, mert hogy... Hát én nem tudom. Tehát igen, tehát próbálj szerencsét mindenképpen. Csak hogy... De Amerikában ott maradni, meg zöld kártyát szerezni, ez kurva nehéz. Én úgy tudom. Még én Kanadában néztem egy időben, és ott nagyon nehéz volt. És Amerikában is, úgyhogy az... Hajrá! Hajrá!
Ha van lehetőségetek, meg találtok lehetőséget, akkor mindenképpen valószínűleg jobban fogtok megélni ott, mint itt. Azért, mert magyar viszonyban jó a fizum, viszont így se ér semmit. Hát ez most már elég relatív, hogy mi az, hogy magyar viszonylatban jó a fizud. Meg hogy mit akarsz vele kezdeni. Amerikában is ugyanúgy el tud menni a pénzed olyan dolgokra, amikre nem számítanál, hogy elmegy. Tehát, hogy én nem tudom, Svédország alatt ezért nagyon sok ilyen pénzügyi dolog tudott koppanni szerintem, de mindenképp, tehát, hogy én ajánlom mindenkinek azt, hogy mindenképp menjen ki külföldre, én egy kicsit külföldön, legyen máshol. Egyébként én még tökre elmennék, tehát én még mennék ilyen 1-2 évekre más országokba, tök szívesen. Mert tényleg egy ilyen... Hát emberként szerintem, tehát hogy sokat tanul meg... Tehát jó hatása van az emberre szerintem. Bár én csak pénz miatt nem hagynám itt a rengeteg barátomat, meg a... Hát így... Nem tudom, nekem nehéz lenne csak pénz miatt így elhagyni az országot. Mert nekem azért elég kemény kötődésem van ide. És én úgy érzem, hogy nekem jó a kevés is. És hát meg vagyok a kevéssel. Tehát nem azt mondom, hogy jó, örülnék, ha több lenne természetesen. Csak hogy most érted, milyen nagy terveim vannak. Nincsenek. Olyan nagy terveim lennének, hogy valami... Tehát nekem projekt terveim vannak, amik pénzben lennének többek. De mindenképp, tehát hogy támogatom, hogy kimegy Amerikába. És tehát hogy az a kérdés, hogy néztetek-e már valami államot, hogy hova mentek, vagy egyelőre csak az van meg, hogy na jó, bazd meg, kimegyünk Amerikába. I remember my first visit to the temple. The crickets were announcing another hot summer. The dampness of the mildew, the solemnity of something I sensed was eternal. I remember Father lost in worry and the sweat beading on his forehead. I remember the smell of my grandfather's shaving cream and my grandmother's wrinkled hands, as well as the smell of decades of love and understanding. Ez igen, érezte a nagyjának a évtizednyi szeretetének és megértésének az illatát. And I remember Mother, especially Mother, invoking the gods of the temple, 2 hands clapping, a clicking noise, and then suddenly bowing down in fear of trembling to an infinite power from beyond the temple. A tapsolás, meg a meghajolás innen származik, meg az ilyen vallási centrikussága a játéknak és hát a megírt kódnak is szintén az anyukájából származik. Narita Boy! Bam, bam. A zigóta szalonja. Method program dumping lines of code, generating scripts through the chord function. Stabilize placenta, compiling, harmonizing, amniotic fluid. 0 errors found. Check. Process completed. Woo! Hoppa. A zigóta.
The trichroma, remember? The 3 beams, the 3 symbols, the 3 doors. Triads set off in perpetual, consecutive, and eternal harmony. The pregnant program, the second state, you know the one. My brother said he saw you walk past it. My brother, the program that recites the condensed poetry of this religion. I see in your cache that you have the zygote techno key. Remember to follow the order of the trichroma. Follow its chromatic logic, and you will find a way to penetrate this door that accesses the eternal binomial. Woot. Még mindig nagyon foglalkoztat a kérdés, hogy mit fogok ebédelni. Most már aztán elég legyen denevérek. Bim-bam. Na, irány a terhes program. Nem hazudtak, tényleg terhes. Trichroma is the genesis, the start and the end. Its beams are the source of life and the creator who in turn creates the beams of trichroma. Infinite variables in an eternal loop. I harbor the seed of the trichroma. It transcends me and the cycle begins again. A kék ajtó, az vissza kell menni megint. Lassan dél van. Úgyhogy vége is lesz a streamnek. És nagyon örülök, hogy itt voltatok egyébként. Egy csodás délelőtti stream volt. Beware of the water simulation. Its density could drag you into the infinite loop of degradation. Oi! Impaler. Mi volt ez a Samurai Slash, amit kiírt? Most megvan a power-upoknál a Samurai Slash? No,
Valami technikát kiírt, hogy LS... While standing. Ez a Samurai Slash? Igen, szerintem ez a Samurai Slash. Azt hittem bele tudok menni a hajókába. Come back, source code. An irreparable loss. The pain of absence. A door in the system. A weakness in the code. Come back! Hogy ideugrott a Master Code Shifter. Congratulations, you've done it. You've fulfilled all the region's conditions. You must have learned a lot in the Creator's Tears. It's a place of worship and a study for programs from the Digital Kingdom. But teachings to one side, you've come to find your animal form. The Stag Master told me all about it. While I compile your animal form, I must entrust you with a mission. There's a stallion portal forming behind my back. You don't have to be very clever to guess him's intentions. He wants to control this region and, if possible, destroy the access totem to the Creator's memories. So I suggest we get ahead of things and you cross the portal and eradicate the stallion menace. Amúgy szerintem a him az a Creator lesz a végén. Megunta a programozást. Blup blup. A büdös kódomat kitörli. Oh! Elhízott. Big Chungus lett belőle. Oh, hernyó volt a földön. Rest in force. Rest in force. Hoppá.
Nem értem ezt a fightot. Egyáltalán nem értem ezt a fightot. Hát ugye a fejét kéne megpróbálni ütni. Hogy akkor tudom ütni, amikor ilyen húsom van? Egy ilyenen. Igen. De mindig ilyenkor ugrani kéne és kikerülni, gondolom. Hoppá. Rest in force. Még egy sima ugrással nem is lehet kidodzsolni ezt a cuccát. Rest in force. Nem értem. Szörnyű! Oh! Akkor, jó. Dél van! Harangozni kell. Várjunk. Dél van. Mindjárt. Fuck, I should have got. I'm pretty sure it's popcorn. I've never heard of that word in my entire life, mate. Mindjárt.
Úristen, ne, rossz lesz! Kossuth Rádió Budapest, pontos időjelzést adunk. Dél van. Bocsánat. Kicsit késtek a harangok a Boyman TV-n. Kinek van már az ebéd ott az asztalán? Az a kérdésem. Kinek van már az ebéd ott az asztalán, és mit eszik? Már meg is etted? Déli krónika. Déli krónika. Dél van, fiúk. És mi volt az ebéd, teke? Hagyjatok ötleteket, hogy mi legyen az ebédem. Nézzük, milyen állatformát kapok a mesterkódolótól. I'm just finishing off compiling your animal form. Hold on. Na nézzük, milyen állattá változok. Ó, pörkölt volt! Úristen, de ennék pörköltet. Itt a szomszédban is valaki pörköltet csinál. You've done it, Narita Boy. You can now give free rein to your animal form and cross the portal of the Forgotten Forest. The trick room is strong in you, digital hero. Egy szarvas? Azt hittem valami menőbb leszek. Hát jó. Hát. A drága a disznóhús, teke. Valószínűleg a májas cuccot fogom ma megcsinálni. Az ősi. See how splendid you look, the great stag. Is your animal form? Oh, it's a pity that we're in a hurry. I don't have time to trot alongside you through the Forgotten Forest. I shall take you to the waterfalls of the Eternal Dump, and between the rocks we shall arrive at Lake Array, a struck waters that emanate from the underground springs of the Blue House Beam, so they say. Narita Boy, it's time for you to abandon your animal form. From this region of bites onward, you can proceed as a hero. Once you cross the powered-up cave, you'll be very close to trifurcation, the opening of the 3 portals. De Narita Boy, az nem olyan fura ez a Narita Boy. Szerintem az ilyen visszautalás a gyerekkorára. Bam. Shoulder bash. Röbe.
Át tudok törni vele digitális falakat. Ez van egy dodge-om, meg egy shoulder sem. Lényegében az iránya a dodge-nak. Hoppá. Bones! Álljunk le! Hoppá. Na. Go through enemies. Door. Oh. Így basszus. Én vagyok a vállaló. Narita Boy, you've run all the way from the Trifectation to warn you. Him has sent Black Rainbow, one of his most powerful generals, to destroy the Creator's totem and erase the memory within it, once and for all. You must stop her, but be careful, she's dangerous. She's not the Stallion Code. Her script was weaved in the dimensions of horror, where him set up his abode. After being expelled from the digital kingdom, what you've done with her, follow the path and you will come to Trifectation. Most jön egy boss fight. Rendben, köszi. Köszi, hogy szóltál, haver. A fekete szivárvány. Ó, de dögös. You don't speak. I can read you, brightness of the trichroma. Shh, I smell you, condensed purity, sickening. Listen. Do you hear me? Shh, you're going to die. Black Rainbow. Feedy bucks. Feedy bucks.
Ah, mellé lőttem! Uff. Oh! Ebből van játék is. Mi? Van játék abból a sorozatból? Rest in force. Igen, a nőies lábú televízió nagyon elfenekel. No. Most egész jól megy az előzőhöz képest. Uff. Mini Max. Fidibax. Mondtam neki, hogy Fidibax, és meghalt. Hello. A nevem Narita Boy. Taps, hajolás. Anyukám is így imádkozott. Mo. I remember the day that dawned immersed in happiness. I remember an intense smell of embers. My father and his American partner celebrating the signing of an important contract in Japan. I remember realizing that morning that perfect moments don't last forever.
was when I walked into the kitchen looking for some iced tea, and I saw Mother lying on the floor in a pool of blood and noodles. Nem tudok visszamenni. Lemaradtam egy lore-ról. Kint még volt lore. Sinti Sensei! Tricro Mafia, you're here at last. I've composed many verses with you in mind. You've been my source of inspiration ever since I detected your arrival in the code reviews. I'm the Synth Sensei. I am the Synth Sensei, the Bard of Trifurcation. I play a musical chord and entertain traveling programs who pass by on their way to the opening of the 3 portals. They turn and regale with me in tales of the travels, houses of the distant regions, in the digital kingdom, and I synthesize it all into musical algorithms. So I've become a bard, a narrator, who, through music, shares the experience of the millions of portal nodes who cross my path. When you complete your mission, I will compose the final verse, the one that tells you the deeds of victories. I hope it is all over. You sit down with me and I can play for you while you tell me of your adventures. Together we'll rejoice in celebration of harmonic synthesis. But now, you must reach Trifurcation and cross the portals of the Trichroma beam. Once you've liberated the creator's memories from the 3 houses, come back and see me. With your updated code and my techno key combined with that new code, I'll give you access to the portal of the capital of the digital kingdom. Mama! Narita Boy, you've done it. You're here already. You've reached Trifurcation, the opening of the 3 portals. Below this region, the 3 chroma beams rise as surface collision. When I wrote the system architecture, the creator generated some scripts that tie together all the regions of the digital kingdom. A shortcut between houses to navigate more efficiently and dump data in a quicker and simpler way. It's an intuitive code, just how the creator likes them, elegant and precise. The programs of the digital kingdom use it all the time to move around the digital kingdom. Now it's your turn. You need to penetrate the portal of the Yellow House Beam. King Number String, the horseman and his programs need you. Shoot. Megérkeztünk a sárga házba. Oh. Tayo Beam! Hey dude! Digital heroes among us! I'm Tayo Beam, one of the 3 legendary trick robot dudes. I'm protector of the dude of the Yellow House Beam, but against the stallions, my powers are not enough to protect programs of the house, but I can be of great help to you. If you're happy my legendary dude code can combine with your digital hero code. That way, every time you summon me, I'll come to your help and get rid of any enemy posing a problem. Remember that to summon me, the chrome energy must be sufficiently high to communicate with my code, man. Oh, if you find my room, which I have to say is very untidy, you'll discover a fraction from the backup copy of the creator's first memory. So go on,
There's no time to lose. It's time to be one, Narita Boy. Fusion! Add ash when you charge up concentration bar to the max. Yellow wildfire will activate for a limited period of time. Die your beam! Ah! Költöznek a sárga szerzetesek. Narita Boy, my dearest hero of the Trichroma, you are now in the house of the Yellow Beam. Remember, your mission is to liberate the Creator's memories from this region and defend our brother programs from the Stallion tyranny. May the Trichroma be with you. Much pain. A cinget az nem tudom mi. Csak a print stringet ismerem fel. Nothing hurts them and nothing can destroy them. Our metal sword function is dented by the dark pixels of the stallions. Our pride is also dented. We are warrior programs that soar to protect the house of the Yellow Beam and our king, Number String, the horseman. But nothing damages those dark programs, immersed as they are in a constant evil functions. Wait. Oops. Rest in force. Oh. De ezt a fajtot végig csinálom megint. Nem. Jézus. Rest in force. Hey, my boy, do you know how much we owe this explorer who brought back a shoot of our sacred tree? In the depths of the desert simulation, there is a cave inside it. The creator wrote the function called Sacred Tree in one simple line of source code. We, the programs of the Yellow House Beam, make pilgrimage and pray around its sacred algorithm. It inspires and immerses us in deep connection to the source code. I told the explorer to bring a cutting from the tree in case the stallions deprecate its function. This cutting is commented Sacred Tree code. With this we could regrow its code in future cycles when peace returns to the digital kingdom.
Basszus! Narita Boy. Uppercut. I see it! Mi a helyzet? A nagy Z. Felébredtél? Ennyi. Ájvél! Na ez egy név, amit nem láttam évtizedek óta. Mi nem marad meg rajta? Te megint sokáig streameltél amúgy, vagy csak sokáig aludtál? Vagy a Letti streamelt sokáig? Délben kelni? Én olyankor mindig rosszul érzem magamat, délben kelek. Úgy érzem olyankor, hogy elpazaroltam a délelőttömet. Jó, igen, munkanapon teljesen más. Igen, igazad van. Munkanapon még inkább. Oh! Hey, babe. Popcorn. Popcorn ma. He's watching the death of his brother in a loop. He's asked me to retrieve the lines of code that express this event. They were brother function programs. They shaped scripts, and he felt his brother was being deprecated from the code forever. We agents of the capital can offer this type of service among the Drake-Rover programs. We're able to understand the creator's code. Not in its entirety, but Motherboard instructs us in our study of the sacred lines of source code. Kicsit kiakadt szegény, hogy ilyen szolgáltatásokat kell nyújtania. Narita Boy, the alarm system has blocked the access door to the plaza. You must restart the control that manages the access premises.
Kék lenyíl, sárga pöttyölés. Mehetnél szinkron hangnak. Szeretnék. Csak el kéne kezdenem actually komolyan venni. Ilyen vicces figura. Ó. Ó, piros kör. És mi van veled, Ivy-vel? Rég jártál erre. Mit csináltál? Hogy telt a nyarad? You need to finish them off, Narita Boy. We, the programs woven in harmony within the source code, are not encoded to experience such pain. Nincs diákmunka, amit tudnál. Ah! Rest in force. Rest in force. Nincs diákmunka, amit tudnál csinálni. Hát ez... Csak a környéken nincs, vagy amúgy próbálkoztál mindenhol, és ennyire vége van mindennek. Vagy csak válogatsz? Tehát lenne diákmunka, csak válogatsz? Wow! A vörös nővér! Az igen.
olyan van, amihez nem értek. Mi időkben nem van a hagymaföld, 350 forintos ólabérért. Jó, egyébként akkor a 350-es órabér ez nem volt szár. De... Mi az, hogy... De hát a nyári munkának épp az a lényege, hogy amúgy meg betanított munka, tehát... Olyan nincs, hogy nem értesz hozzá, mert meg tudod tanulni. The servo horse programmed with equations of digital hero code is ready and overclocked so that you can cross the desert simulation and liberate the creator's memory from the cave to the sacred tree. The servo horse is waiting in the royal stables through this door. To get there, you need a techno key, an encrypted copy in stable code. We decided to store it securely in the temple next to the plaza. Mi irigykedek a fiatalokra, Audiba, aki semmihez nem ért raktári munkára kapnak 1800 órabért, egy masszákhoz elmész Filenzre, úgyhogy értesz is hozzá kapsz 1006-ot. De amúgy most a villanyszerelő szerintem nagyon sokat keres. Csak nem 1006. Szerintem sokkal többet keresnek. Meg amúgy, nem tudom, szerintem nagyon ilyen hamis kép van az autó. Tehát az autók alapján én nagyon nem ítélném meg az embereket, mert csomóan leasingelik, meg én kurva nagy hitelük van rá, csak azért, hogy legyen egy státuszautója. Ja, a villanyszerelőségét. Jaj, Audi gyár! Igen, bocs, félreértettem teljesen. Egyébként az 1800-as órabér, az nem olyan jó szerintem. Abból épp, hogy meg tud élni. Ugye most az SZL-mentes... Ja, mondjuk ja, SZL-mentesen. De mondjuk amúgy szopatják ők, tehát nagyon kihasználják az SZL-t, tehát ők nekik alapból kevesebbet adnak, nem? Tehát biztos, hogy nagyon az ilyen magyar munkáltatók nagyon szeretnek ilyen kis szélhámosok lenni. Tehát azzal szeretnek szélhámosok lenni, hogy ja, SZL-mentes vagy, de amúgy akkor adunk egy kicsit kevesebbet, jó? Jó, hát úgyhogy 16 éves otthon el van tartva, és akkor félre tudja tenni az összes pénzét, főznek rá, nincsenek számlái, meg ilyenek, vagy ha vannak, akkor nagyon szépen elosztja anyuval, apuval, az nem rossz. Ja, igazad van.
Figyelj, mi időnkben 50 kilós volt a cementes zsák, elmentem maszakhoz, 2 emeletet kellett lépcsőznöm egy raklappal. Mert társasházat csináltak. Értem én, tehát hogy, de most érted, ha valaki pénzt akar keresni, és tehát vannak most is ilyen munkák, te lehet vállalni. Most attól függ, hogy milyen fizikumod van. Tehát amikor falun éltem, akkor én is cipeltem a kurva nagy zsákokat. Csak én vagyok. Nálunk falun ingyen munka volt, minden a segíteni kellett. Ja, hát tehát persze, hogy nem lehetett bírni sokáig, tehát hogyha egész nap azt csináltad, az nem igazad van, tehát ez nem olyan dolog, tehát munka, amit sokáig tudtál csinálni. Meg az ilyen tűzőnapon nehéz fizikai munka, ez is pont olyan, hogy így azt se tudod sokáig csinálni szerintem. Tehát az is úgy leszív, hogy csak na. Beszél a kutya? Úristen, mennyi ajtó van. Gyárban nem tudnak úgy megszivatni, mint maszakban. Ja, igaz. Ó, sárga fej. Ezért le kéne írni papírra. Hatan nézték, hogy dolgozol? Kék V. Merci pour much use. És segíteni meg nem tudtak, mi? Piros kör. Szia, Ivel.
baby. Megnyomtam a gombot? Right stick jobbal. Na, hogy volt? Ez? Ez és ez. Elfelejtettem. A sárga biztos, hogy ez volt. Úristen, miért felejtettem el? Le kellett volna írnom. Pedig egészen a fightig emlékeztem rá. Egyébként ez a gyárban dirigálós, meg amúgy a dirigálós emberek. Otthon, amikor könyves munka volt. Volt nagyon sok ilyen ember, mi dolgoztunk, és akkor így azt nem úgy kell csinálni, azt nem, és akkor nem segített, csak ott állt és dirigált. A legjobb fajta ember, imádom őket. A piros az a kör. Kék a V. A sárga megvan, arra emlékszem még. Társasjáték Akadémia. Nem tudok segíteni kiszedni a lovát. Hú, mennyi munkahelyem volt. Na, milyen munkahelyeid voltak, Markita? Hát mesélj. Jobbra V. Sárga kör. Nem tudok segíteni neki. This is the part where the creator used to come in his lowest moments when his sorrow fed the red beam corrected by him. And when him grew strong thanks to creator's sorrow, when the creator and the sorcerer fed back to each other in loops of red affliction. By the way, take this stallion encrypted key, we stole it from the invading minion. Azonnal szakítsa meg a közvetítést? Miért? Mi történt? Most azonnal megszakítom a közvetítést. Sziasztok! Ez egy 17 perces videó! Ez egy játék.
Let's go! Hát nem tudom. Az a baj, nekem ez egy olyan játéknak tűnik, ami csak így mélkeli a Rick and Morty-t, tehát nincs benne se a humora, csak kicsit tehát az ilyen abszurd dimenziók vannak benne, de nem tudom, annyira nem tetszik. Kossuth Rádió. Dél van. Te vagy a nagy piramison a szem. Tekekard. Ja nem, hát semmi gond. Nincs miért bocsánatot kérned. Sárga kör, kék jobbra V. Sárga kör. Kék jobbra V. Nehéz brute force-olni ezt, de láttam ott benne egy sárga kört. Kék jobbra V. Hát, Siri megérkezett, szétpumpálta magát. I'll be back. Van alternatív ilyen travel pont. Tayo Beams anti... Megtaláltuk a Tayo Beams szobáját! Floppy disk backup. Sure.
Igen, ma este. Levegős és bemerítéses hűtésű máj. Ez volt az, amit... Most megolvasztom a májat, úgyhogy eldöntöttem, hogy inkább ma főzök, nem holnap, mert nem lesz kedvem munka után főzni. Jógafaja. Na, apád. Rest in force. Subsurfers live there. Magicians we call them because of their profound and expert knowledge of the code. Oasis is a pure concentrated yellow beam. It is in a region where its code routines combine with the creator's memories. It's magic. I advise you to go there. Magic. Aha. Csak megtaláltam, hogy hova. The Tavern of the Happy Program. De boldog ez a kocsma. Colors! Ez egy mini Napóleon? How did you get in? A very regal French accent. The key was hidden inside of a worm. You can't have reached his hideout. He's hidden in the stinking blue house, devouring unsuspecting programs of the Trichroma. It doesn't matter, because in any case you're going to die. A guard!
Inquisitor. Jézus, mekkora lett! Ja, megütöm, akkor már nem is nagy. Stop it. Az Inquisitor. Nem a garást fogja kinyitni. A szomjas lovag. Szomjas lovas bárja. Oh, at last, someone's come to rescue me. A stallion program with a strange accent looked us up. Its linguistic code had dozens of errors in it. First a soldier from the King's Guard came in. I was delighted. I thought someone from the King's Court has come to see me. But then that small but evil stallion appeared. He locked the soldier up in my storeroom and I heard another awful creature attacking him. And I heard no more. The stallion left me shut away and, laughing, promised me he'd be back to have some fun with me. Yikes. You should go into the storeroom and find out what happened to that poor soldier. I should have listened to my cousin and gone with him to work in the bar that opened in the capital of the Digital Kingdom. Eat coder! Ah! Ay! Ay, ay, ay! Hát megesz! Rest in force. Ez mi a fasz? Rest in force. Ah, ez a kiutáshoz van. Mi ez a Freddy? Jaj, tudom, az valami hülye hús, aminek... Valami olcsó hús, nem? Na, az nagyon rosszul hangzik, ami egyszer láttam a spárban én is. Na, man. Hát akkor még olcsó, az ilyen nagyon olcsó volt. A többihez képest. Hát amúgy ez nem drága. Annyira a többi húshoz képest.
Egész jó. Az öreg Freddy. Na, feltapsolom a királyt. Who's calling me? Who would dare to awaken me from my profound meditations? Narita Boy, well blessed be my perceptual visors. Son of the Trichroma, welcome to the desert simulation. My paid patrols are out looking for you. They were instructed by royal decree to give you access techno key to the temple. I guess they didn't make it, did they? There are rumors circulating that the streets of the capital citadel have been a stallion hunting ground for some time now. Milyen vicces zene van. Now that you're here, here's another copy of the access techno key to the temple. Potion seller. Give me your strongest potions. The priest had orders to give you priority access to the royal stables. Hát ez a Narita Boy nem rossz, de többet vártam tőle a trailerek alapján. Az a helyzet, a trailer alapján. Egyet láttam csak. Áldott legyen Jézus! Itt bujkál egy pap. Sweet loves, love of the creator, love of the motherboard, and love of Narita Boy. Help us for the cycles of the cycles. I beg that my prayers are compiled and classified in labeled files pending supervision. A témája egyébként tetszik, de... Tips-taps. Kicsit szomorú a gameplay, hogy ilyen nagyon repetitív. Még csak a negyedik memória jön a 12-ből. Ez a játék harmada. I remember hearing father battling with fury, helplessness and frustration as he took out his anger and desperation on the doctor. I remember the smell of disinfected room and fresh flowers that still didn't manage to outmask the smell of sickness. Mother was very weak. Her was barely audible whisper. A cold winter had been unleashed inside her. Régen anyámék elmentek Velencei tóra, engem itthon hagytak, lesütöttek egy Freddy szeletet, meg hagytak 2 sajtos tanglit. Hell yeah! És miért hagytak otthon? Azt amúgy nem értem.
De amúgy, ja, igen, tehát erre gondoltam én is, hogy amúgy tényleg érezni a betegség szagát. Tehát, hogy ott vannak is rengeteg ilyen, tehát, hogy ki van fertőtlen, érzed a fertőtlenítőt, de a betegséget is. És vettél sajtos tanglit a Freddy szelet mellé most is? Csak hogy átéld azt az élményt, azt az ízélményt. I remember an intense smell of incense that transports me back to that moment. I was numb, heartbroken. I remember not understanding what I felt at the time in our home. Now a grey decade of pain, lacking in all signs of life. Olyas SBG tózkenyeret vettem napok után, és fuha és finom. Érdekes, hogy nem kell teljes kilésű tózkenyeret veszel a tegnapi, tehát pont fehér vajas tózkenyeret veszel a tegnapi nem laktat jól a reggelizőpehely rend után. The people in my life, those people who had always been happy, were holding back their tears and they looked at me in sorrow in their eyes. I felt an emptiness where my mother had been, but the connection wasn't broken. I could still feel her, but not understand her. I remember the rain pouring down, splashing onto the gravestones, camouflaging my tears, drowning my heart. I remember hearing my father, feeling that my very soul was breaking. I'd never seen him cry. The rain drowned out everything. If father was falling apart, it could only mean that the dam of our life had been breached. I remember finding comfort under the umbrella of calm that was my grandmother. I remember walking away with her and my grandfather. And there stood father, all alone, immersed in mud and tears, figure of mire and pain. Nem vagytok annyira kenyeresek. Egyébként... De hát akkor, jó, igen, igaz, te még ilyen szendvicselés helyett is ilyen tekercset szoktál enni. Ilyen tortilla tekercset. Én meg ilyen a vacsorára kenyerezős vagyok. Mindig kell a szendvicske. Hát az az olcsó igazából. Nem tudom, mit lehet amúgy még vacsorára enni. Ebédre főttétel, reggelire amúgy a tojás az jól esik. Reggelire minden jól esik. Én azt hiszem kenyeres vagyok. It's you did it. The creator's memories once again flowing in the source code. Can you smell it? Plate of cold cuts, late at night. Sneak up on the cupboard. Ez öreg Doni! Hát igen. A Donival, amúgy lehet, hogy ezért vagyok ilyen nagy Doni Bené fanboy, nagyon tudok azonosulni a számaival. Meg kell találnom a szervólovat. Dragon!
Ez egy Elden Ring fight! Ez nem megy át az egész pályán? Oh no! Ih. Ej, basszus! Hát azért lezuhaltott volna az a sárkány vagy valami. Nem volt satisfactory az ending. Egyik legjobb száma az öreg Donnak. Ő csak funky bassline-t tud nyomni. Ja, mert like-ot mond? Én is azt hittem, hogy love. Ennyi, Doni. Amúgy, ahogy a Tilmannal hívtuk, a Midnight Snack egy csodás dolog. Hát tényleg like-ot mond. Azt hittem én is, hogy love-ot mond amúgy.
Elírom. Nagyon fura zenéje az, ami bejött másodjára Doninak. Nagyon nem Doni, de tetszik. A kék az a... a fügykös. Piros. Amúgy most backtrackelnem kéne vajon? És kipróbálni ezt a kódot is? Vagy ez valami labirintus híd? Kék. Piros. Talán ez. Fehér. Köszönjük a műzlis dobozok erejének. Olyan rég vettem már dobozos műzlit amúgy. Kéne menni az Aldiba, ott a legjobbak. Narita Boy, a big effort deserves a big reward. Come closer and feel the strength of the servo horse. The prize steed of your yellow house beam, overclocked with our skills in reverse engineering. De ti kékek vagytok, nem is sárgák. Activated by inserting the techno sword in its CPU. A trichroma will rise up through its lines of code and then you will be one and ride on its back for the freedom of the digital kingdom. Hát akkor beledugom a kardom ebbe a lóba. Szervóló. Tedlet. Vagy görnyed rajta. A Narita fiú. And Narita Boy rides into action on the servo horse, leaving the domains of the program king number string the horseman in his wake. The adventure continues for the warrior who walks alone, the hero who brings hope back to a dying kingdom, who instills fear in his enemies and respect among his friends, scourge of the stallions, generator of feats, activator of the creator's forgotten memories. The boy who came from beyond the source code traverses astride his steed through the world that needs him. Many are the dangers that will ensue. Many decisions will need to be taken. He will die and be reborn and will rest in power, and his code will become strong and the game will never stop. And then the story will become legend. Azt hiszem kezd ilyen nagyon önszatirikus lenni itt a játék. And all will talk of its code and his boy. Through the cycles of cycles will be known as Narita Boy! Shoulder bash. Silver horse. Jump to dodge enemies and obstacles. Hup.
Narita Boy! Baszki, skippeltem véletlen. Hoppa, tank! Véletlen átmentem egy tankon. Kikötöm a lovam. Szervóló. Az alkotó barlangja. Hoppá, hello. Dur haver. Egy szervohország kell bemenni? Hát a szent fa! Narita Boy, trick robber hero, scourge of the stallions. You've got here just in time to protect our sacred tree. It represents the embedded multifunction. It's as old as the yellow house beam. Long live the dormant like our king number string, the horseman. If the stallions erase the sacred tree code, we'll lose all hope and we'll wither like the leaf events at the end of the cycle. That's why you have to climb its trunk and invoke its power, weaving your lines of code together. When the sacred tree feels the trichroma within you, it will know it is you, our hero, and will weep with joy, sending leaf events fluttering down on the server horse. Nem tudom honnan jött, csak megjelent. Azt hiszem meguntam az eredeti hangját és megjelent a skót. Servobot.
De a shotgun támadás nincs meg. Oda nem szervobot. Narita Boy. Yeah. Stab, stab, stab. Igazából az Elden Ring innen lopta azt a nagy aranyfa ötletet. Ez a játék. Volt az ötlet gazdája. Esküszöm. What? Oh Lord, him has told us about you, hero of the Forgotten Kingdom. You defend the weak houses of the Tricroba against a far more powerful enemy than yourself. You are the echo of a code deprecated by its own creator. We are the Supreme Beam, the one that will reign over the others, because the red beam that him hacked is the future, the ultimate code that will overpower all of the houses of the digital kingdom, a dominant power forged in the dark code of ancient petabytes, bowed down to the force of Stalion's Narita Boy and prepared to die. Dragonborn! Hiya! What? Úristen, van dodge-om, elfelejtettem. Átalakult egy... nem tudom mivé. Rest in force. Rest in force. De várjuk, a szuper támadás is megvan? Ne, az nem, az bezzeg nincs meg benne. Lehetne, persze. Te szeretnéd szabhangnak, be is kérheted. Szab vagy, Markito.
Legyen az 50-es csíra, Fidi Bucks. Azt mondod? Egyes már van, egyes már van. Ah! Ah! Markitó neve szint váltott. Ez lehetetlen ez a... Lehetetlen ez a fight. Valamit rosszul csinálok, de nem tudom, hogy mit. Lehet, hogy többet kéne használni a downstab-et. Ah! Ó, faszom! Jézusom, de szar ez a fight, ez nem tetszik, ez eddigi boss fightok kinda jók voltak, de ez...
most jön a sárkánymód. Jó. Faszom. Ne, lesz még egy sárkánymód! Nem kellett volna ekkorát beleordítani a dinóba. Pedig már tök közel volt, hogy már vérzett a szíve. Jézus! És megsebzenek a kis szarok! Fuck! Kétszer is! Gyűlölöm. Aj, faszom. Repülj, te digitális sarkány! Fuck! Hála az égnek. Már nem vagyok szabad? Hogy érted? De van. Még azt hiszem van. Kicsit csúnyi voltam a Szabika, úgyhogy szerintem több van, mint lehetne. Van, csak ki kell kérnem, ugye? Hát az kérdés, hogy megkapom-e. Hát még úgy számoltam, hogy karácsonyra legyen ilyen 5-6 nap, és akkor még nyára szerintem, tehát ki akartam venni
10-et talán, és összesen 8-at vettem ki, ha jól emlékszem, úgyhogy még van plusz 2. Tehát kb. 10 napszabadságom van még szerintem. Tehát ilyen 8-10 napszabadság összesen. Uha, kezd felnőni a háttérben a barátunk. Megnézem a máját, hogy hogyan áll az olvadása. Még kell a májacskának. Így felolvashatjuk a drámaian a creator backstoryját, folytathatjuk. Father abandoned himself to his melancholy and slipped into an eternal, ethereal world of alcohol and silence. I remember those hot nights and the strange symbols I started to write on the wall, patterns from an arcane kingdom beyond this dimension. És miért kérdezted, hogy van-e még szabadságom egyébként? I thought Father abandoned me because I'd written on the walls of the house. Later I realized that being with me reminded him too much of all he'd loved and lost. An intense crimson beam suffocated my rage and frustration. Strandolni kéne, azt mondod? Most akartam eladni a fürdőnadrágom. Csak viccelek. A rózsaszín fürdőnadrágom akartam csak eladni. A vészhelyzetben vásárolt fürdőnadrágom. A menőfürdőn a cím még nem. De egyébként az a baj, tehát hogy én jönnék nagyon szívesen strandolni, de én most nagyon ki vagyok maxolva pénzügyileg már erre a hónapra, nagyon sajnálom. De így is reménykedek, hogy nem mínuszba fogok kijönni. Tehát számlákkal szerintem már a felét elköltöttem a pénzemnek, és 2 napja kaptam fizetést. Az itt a probléma. Part of the onsen, the thermal baths. Narita Boy, welcome to the House of the Blue Beam, home of the technocrats and the Blue Clown. Remember that your mission is to free the creator's memories. Shut the fuck up! I know my mission! És meghaltam. Oh.
Hát az, hogy valaki integet. Hello! Próbál elcsábítani egy szirén. Warning, remember that in any of the blue simulation functions and events, like this puddle, for example, only programs from the house of the blue beam can interact with. Our code is not prepared, and as a result there will be conflicts at a deep level, including collisions, physics, and algorithms. I'm sorry, I can't be more precise, but it's a highly complex matter. In fact, I wrote my thesis on this problem in a capital's Trinity University. In any case, jump over the puddles if you want to avoid complications. Complikáció! Woo! Azt hittem valami nagyon fucked up dolog lesz. Nem, hát nem. Lighthouse. Lighthouse. Hogy bugyognak. Oh no, Narita Boy. Welcome to the Tourist Information Center, TIC. This program that is sobbing uncontrollably is the receptionist. He's responsible for dealing with all the programs who opt for a few days peace and quiet in the healing waters of the Ensign. The only healing waters of the house of the blue beam in which the programs that don't belong to the house can bathe. But he won't be able to tend to you or give you the technikey, one of the 2 copies that are used to enter the Ensign. What's happened is that ever since the Stallion invasion, the receptionist has been calling his brother program the Lighthouse Caper. But he's not returning. Narita Boy, listen to the authentic sound of the blue house beam. A grand sculpture of the dude. Hoppa. Hol van a grand sculpture of the dude? Fuck, mennyi pocsolya van. Kék akarok lenni. Dude! The digital hero is among us! Abugani Rain, one of the 3 legendary Tricoma dudes. I'm the protector dude of the blue house beam. But up against the stallions, my powers are not strong enough to protect the programs of the house. But I can be of great help to you if you're up for it. My legendary dude code will merge with your digital hero code, and every time you summon me, I'll come to your help and eliminate any enemies causing you problems. Come on, this time Aces baby to come with you. Ugani Rain. Ennyi? Csak kék. Bo. Nem tudok Blue Wildfire-t nyomni, mert nincs energiám rá. Praise the sacred tree program and bathed in its eternal wisdom and its roots bathed in the washed knowledge of the blue. The blue cloud embraces the inner path that flows strongest through the source code's mysterious lines. Káosz! Hoppá. Megnyalt.
Hoppá! Mi? És már. What? Jézusom, mi a fasz ez? Itt dodge-olok! Blokkol minden. Úristen! Ez őrületes. Ez nem is boss, ez egy sima mob. De milyen hangja van a shotgunnak a Left 4 Dead-ben? De most már nem ragad lenn a kardja? Mi a taktikája ennek? Alig van. Tehát így hátulról kell megöklelni. Azt a kurva! Most már aztán...
Nem láttam a taktikáját. Oké, az a taktika, hogy meg kell öklelni, miután ütött egyet. Láttam pedig, hogy át kell ugranom. Na, hát láttam! Piros, 3 pötty. Piros, 3 pötty. Ez egy sárga 4 kör. Nem volt? Láttál sárgát? Ne izé. Már rég ebédet kéne főznöm, de még nem olvad ki a már. Csak délig terveztem streamelni ma. Narita Boy contemplated the majestic ruins of the technocrats who went in progress cascade this entire city. The technologically advanced neighbors used to stand there. The programs from the Blue House Beam used to be called technocrats. Agents that manage huge databases studying the Ever since the lighthouse went out, the fog event has used up space and limitless bitrate. Sailing any further than this point is very dangerous. We cannot continue. Come with you. This boat is ramshackle. We are told to bring you here, to the island of the compiler. He'll explain to you how to progress. Press. Edzetelek. Ennyi? Ugrik egy hal, ha meditálok? Let's go. Van a 3 pötty sárgából is. Meg kékből is. Ha. Jaj. Leütettem. Jegyzetek.
compile the compiler. I will compile the legendary floppy board in which you'll be able to sort through the waters of the blue simulation. You must use this transcriptor, the ancient portal ansible that will take you to Floppy Island, the place where the floppy board code was programmed. You must find the programmers who created the floppy board code, bring me back its code compiled in a techno key, and I'll take care of generating a functional and stable copy for you. Megmutatom, jó? Hogy mi a kód. Jó, akkor... Floppy szigete. Oh. Which? Oh, Kassan! Mother! Én vagyok az anyád. Most már. Ring. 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 Narita Boy? Hi, we're calling you from the offices of the Technocrat Committee in the capital of the Digital Kingdom. Elden Ring. Yes, Elden Ring. Yeah. Motherboard has informed us of your arrival in the Digital Kingdom, and we wanted to remind you that we have a data dump techno key ready for you with all the floppy boards, updated architecture. So come visit us in the capital, whenever you like. Open the capital balcony. Oké, a kék pötty. Az a kék V.
Pudi pudi! Pudi pudi! És egy piros V. Jaj, ki vagy te? Narita Boy, I've got something for you. The blue glass access technique to the onsen, but you'll need to power up to break those collisions. If I'm not mistaken, I believe they keep the power up at the reception desk of the door. The agent updated its code when I told them about its strange collision. Mondd meg Narita Boy. Whoop! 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 Na akkor sárga vonal, piros, ilyen, kék, ilyen. Ezeket ismét kiúszhatom. Azt hittem itt fütyörészik valaki. Pont ilyen visszhangja van a szobánknak. Wonderful, you managed to get here. Here, Narita Boy, this data dump technique is a distillation of all our academic know-how. I'm very proud to offer you the very best floppy board we've been able to design. Remember to dump the data and detect the good console. It will compile a stable copy for you. Oh, didn't my technical companion give you my message? You see, I can't seem to find a techno key that gives access to the balcony. I spent days trying to ventilate the office. As you can tell, the air is stale with lines of code. If you go back to the island and you remember, please could you look for the access techno key to the balcony? Also from here I think I can see something that might be of interest to you. Rest in force. Rest in force. Muszáj volt próbálkoznom. Oh fuck. Hello, Gabda!
Long time no see indeed. Mi a helyzet a Babetta genggel? Összeálltatok már újra? Na, autózik. Ilyen benzinárak mellett. Na, az kurva jó, hogy önkéntes tűzoltó lettél, ez nagyon jó. Helyes, helyes. Jöjjön! És akkor ott a környéken vagy önkéntes tűzoltó, vagy... Tehát hogy működik ez az önkéntes tűzoltóskodás? Inkább az érdekel, hogy akkor... Ha tűz van a környéken, akkor behívnak, és akkor van a falutokban valami tűzoltóállomás. Vagy valahol minden nap. Van 2 tűzoltóautó, meg egy V3-essel a garázsban. Az igen, 2 tűzoltóautó? Jó. Azt hittem, hogy te egy kisebb településen laksz. De 2 tűzoltóautó, akkor biztos nagy helyen laksz. Here, Narita Boy, we've managed to intercept this stallion key with a dual layer of encryption. Use it to access the inside of the stallion chest. Falu, de van 2 tűzoltóautója. Ja, elnézést. Helyes, helyes. Költsd csak a pénzt. Addig jó, míg a falura költi, nem? És nem magára.
Ugye, nyár az általában mindig ilyen elfoglalt az embereknek. Ez ilyen. Mindenki elfoglalja magát a nyáron, nyaral, meg csinál dolgokat. Lassan mehetnék ebédet főzni. Look, the technocrats of a need to compile to for Narita Boy once reached the blue house and had to cross the blue simulation. Aztán a motherboardban nem, egyre kevésbé bízok meg. Ja, hogy ő az anyuka, aki kiabál a fiúnak. De itt nyugodtan felmegy. Rusted Force. Basszus, ide visszahozott. Hát, hogy nem is aggódnak egymásért, hanem csak játszanak. Hoppá. Tessék, jó uram! Oh boy, when you're ready, take out the floppy board and surf beyond the simulation. Ride the code waves, feel the breeze event and ensure that the stallions tremble in our wake. Woo! Floppy board! Let's go! Ha üldözne egy gyilkos, akkor mindketten az életedért futtok. Nem biztos. Fake loading screen. Na, itt akarok egyet flopizni. Aztán itt vannak ilyen
helyek, ahol tudnék floppy surfelni. No, azt hittem, hogy lesz valami secret itt. Hát ezt nem értem meg, az a helyzet. Csak el lehet esni a floppyval. Kettőkor már akartam kezdeni. Főzöcskézni. Ja. Hoppá. Creator's memory. Egy, kettő, három, négy, öt, hat. Most még pont a játék felénél, az igen. I remember a new home. My grandparents welcomed me into the little house in the valley. I remember going with my grandfather to watch the horse racing every Sunday. My grandmother didn't approve of those excursions, but he knew how much I loved to watch those stallions charging forth like rays of light, while the ground trembled under their hooves. Ez baj, hogy 25 euró? I dreamed of being a samurai knight, sat astride my steed holding tricolored sword, the colors of the trichroma. I explained this to my grandfather, fascinated by the mystical vapors of the hot springs. I also remember being the object of my classmates' dance. I knew my blood came from two different worlds, and now a third world was growing up inside me. The digital kingdom, the kingdom of the three trichroma beings. Beans? Hát igen, tehát ahhoz képest, hogy nincs fizetésed, ahhoz képest baj, hogy 25 euró, de hát szinte átéled, hogyha nézed a streamet, nem?
He's not responding, Narita Boy. He's not opening the door or answering calls. The lighthouse keeper isn't giving any signs of cyclical activity. We're worried because of the Fox simulation. Pure chickenery of the Blue simulation has caused many programs in the Blue House to be sucked into it. They were fleeing in their boats from the lurking stallions in the lighthouse that was always guiding them to the coast. Find a way to access the lighthouse and see what's happened in the lighthouse keeper. And for the glory of the trichroma, reactivate the beam that guides our people. Whoop. Whoop. Narita Boy. Oh. Nincs egész napos. Most csak várom, hogy kiolvadjon a máj, amiből főznék. Nem tudom, nem annyira főzős stream barát a konyha, a pécsi konyha. Sajnálom, nagyon szívesen streamelnék főzéseket, de nem szeretek ott streamelni itt. Where? Hell's bells, I fell asleep. May the Creator forgive me. Oh, I was scanning the horizon as usual when I was overcome with worried dark thoughts about the stallions. I laid down for a while, counting electric sheep to calm myself down. I fell fast asleep. I'm sorry, the fog event must have already been triggered in true pure mode. And my brother, the receptionist, he must be so worried. Do me a favor, while I activate the lighthouse's subroutines, take him this techno-key. It doesn't open any doors, but my photo's on it. If you give it to him, he'll know it's sent it, and that's something, I'm fine. Hát igen, a svéd konyhában nagyon jó volt streamelni. De megnevet G2-al. Csak Humble-on, Greenman Gaming-en, Amazonon, Steam-en, mit tudom én, bármelyik official launcherben, Gogon, ezen szabad csak játékot venni. Tessék támogatni a fejlesztőket. I always had a feeling it would be a good idea to press my face into a floppy disk. Ring ring. És nem tudom felvenni. Thank you, Narita Boy. The lighthouse is guiding us once more. We were praying, lost in the thick fog, thinking that our end of cycle had come. But suddenly, you appeared on your floppy board, mastering the simulation, and that shook us up and gave us hope. Thank you, son of Trichroma. Hát én biztos nem venném meg Epiken. Én gyűlölöm az Epiket, tehát hogyha valaki éppen Epiken akarja megvenni, nem tudom milyen okból akarna bárki is Epiken vásárolni. Nem is biztos, hogy fenn van ott ez a játék.
Hát vegyen meg Epiken, ha akarja. Még azzal is támogatja a fejlesztőket. Na jó. Mikor... Rétszakál! Tusé! Hát én még a free játékokat se húzom be Epiken. Hát az összes megvan Steamen. Mióta nyomatják a free játékokat, az összes megvan Steamen. Vagy benne volt az előző hónapban Humble Monthly-ban. Na, úgy néz ki, hogy felolvattam már. Úgyhogy ezt a fájtot még megcsinálom, és akkor elmegyek. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt egyébként. Kedvesek vagytok, hogy itt... Touché. Rest in force. Rest in force. A kalóz dimenzió. Meghalt a papagáj. Captain Lestal never laughed again. Egy floppy disk backup. Access to the onsen has been sealed off. A powerful stallion has appeared inside and the emergency protocol has been activated. To enter, you will need 2 access techno keys. The Technocrat's techno key and its sister techno key of the Blue Clan. As a member of the Progressive Committee, I can tell you that the Technocrat's copy is within the receptionist in the Tourist Information Center. La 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 la. Körbeértem.
Hát akkor... Mi az Isten az az alóeleves? Én nem tudom. Mi ez az alóeleves? Majd kiderül. Ez egy meglepetés. Hát igen, könnyes búcsút veszünk, ennem kell, nem ettem még ma semmit, és még főznöm kell egy órát legalább, úgyhogy pusszancs mindenkinek! Oh!